Ha a piacot vizsgáljuk mozgás szempontjából, akkor általában két dolgot szoktunk megállapítani, vagy range-el a piac, vagy pedig valamelyik irányba agresszíven mozog. Tehát itt is, hogyha megnézzük, folyamatosan ugyanazt a mozgáskultúrát végzi. Először kicsit range-el az árfolyam, erőt gyűjt, majd utána látunk egy agresszív kitörést. Szintén range-el az árfolyam, erőt gyűjt, ismételten látunk egy agresszív kitörést, utána szintén range-elünk, és az, hogy pontosan melyik irányba fog majd menni az árfolyam, az ilyenkor mindig kérdéses, viszont az biztos, hogy így haladunk, tehát nincs olyan, hogy vagy folyamatosan mindig halad egy irányba az árfolyam, vagy mindig folyamatosan csak range-el, általában ez a kettő váltogatni szokta egymást, tehát, hogyha túl vagyunk egy range-elős fázison, akkor általában utána érkezik egy olyan fázis, amikor agresszívan megindul a piac az egyik irányba, és akkor mondhatjuk azt, hogy a valódi mozgást megcsinálja az